Véres csütörtök. Az 1956. október 25-i Kossuth téri sortűz a forradalom egyik legnagyobb tragédiája. Fegyvertelen civilek ellen kevés alattomosabb merényletet követtek el. Mégis a véres csütörtököt máig számtalan rejtély, ellentmondás övezi. 24-én létrejön a Magyar Dolgozók Pártja központi vezetőségének katonai bizottsága, amelyiknek a feladata, és ez minden megmagyaráz, a forradalom felszámolása. Csak az volt a kérdés, hogy milyen eszközökkel akarják kezelni ezt a krízist. Na most ebbe a brutalitás az első pillanattól kezdve benne volt. A hideg csütörtökön 11 óra után néhány perccel lövések dördülnek. A békésen tüntető tömeg menekülésbe kezd. Előjel nincs. A téren gyülekezők között senki sem tudja, hogy ki és miért nyitott tüzet, nem is akármilyen fegyverekkel. Géppuskákkal, harcmezőre alkotott nehéz fegyverekkel támadtak, védtelen civilekre. Ez egy szovjet géppisztoly, 1941-ben PPS néven rendszeresítették a szovjet hadseregben. A parlament körüli alakulatoknak rendszeresített fegyvere volt. ...500 méteren belül a lövése, hogyha olyan szervet ért, halálos volt. Na de honnan lőttek először a fegyvertelen tömegre? Elárulja a lövések iránya, hogy ki és mikor adott tűzparancsot. Október 25-én délelőtt a forradalmi tömeg az Alkotmány és a Báthori utca felől töltötte meg a parlament előtti teret, Nagy Imre miniszterelnök megjelenésére várva. Az egymásnak ellentmondó dokumentumok és visszaemlékezések miatt még ma sem teljesen tisztázott, hogyan lett a békés gyülekezésből fejvesztett menekülés. Lássuk az első elméletet. A 90-es években végzett kutatások szerint az első lövést a Kossuth híd és az Akadémia utca tengelyében, vagyis az akkori építkezésnél tartózkodó Jamrik Mihály államvédelmi ezredes vezette kormányőr alakulat tagjai adták le, feltehetően a levegőbe figyelmeztetésként. Ehhez kapcsolódott az Akadémia utcából kijövő harckocsiról nyitott géppuskatűz. Ez az elmélet azt mondja, hogy a tér megtisztítására vonatkozó parancsot Iván Szerov KGB vezető adta ki, mivel a szovjet hadvezetést különösen aggasztotta a harckocsik átállásáról szóló, egyébként téves híresztelés. Létezik azonban az első lövésre és a tűzparancsra vonatkozó más elképzelés is. Újabb kutatások azt mondják, az első lövést Szalai Zoltán határőr alezredes parancsára adta le a tér északi részéről a Margit híd irányából érkező orosházi határőr alakulat. Bárhonnan érkeztek az első golyók, egy biztos, a téren nagyon gyorsan pánik tört ki. Az országházat védő harckocsik legénysége nem tudhatta, hogy ki és miért lő rájuk, ezért tüzet nyitottak. A tömeg így keresztűzbe került. A kutatásoknak köszönhetően igazolható, hogy a Földművelésügyi Minisztérium tetejéről is belelőttek a tömegbe. Itt valószínűleg több AVH-s lőállás lehetett. Az első 5-10 perces periódust követően a Kossuth tér délkeleti sarkánál lévő szovjet harckocsi nyit tüzet és géppuskatűz alatt tartja a menekülő embereket. A későbbi orvosi jelentések szerint a legtöbb áldozatot ez a harckocsi okozta. A halálozási kutatások azt mutatják, hogy az egy jól körülhatárolható földrajzi helyszínen egy időben bekövetkezett halálozások közül a Kossuth tér a legmagasabb. Vajon megállapítható-e több mint fél évszázad elteltével a történelmi felelősség kérdése? Nem felelhetünk egyértelmű igennel. A kutatók az első lövéssel kapcsolatban ismertetett két elmélet közül ma az Iván Szerov-féle hiteles forrásokkal egyelőre nem bizonyított tűzparancsról szólót tartják kevésbé valószínűnek. A Szalai Zoltán határőr alezredes által nyittatott tüzet ugyan több, egymástól független forrás is megerősíti, de kulcsfontosságú orosz levéltári iratok és lappangó magyar belügyi dokumentumok feltáratlansága miatt itt sem beszélhetünk teljes bizonyosságról. A hatalomválasz még durvább erőszak volt. 26-án és 27-én körüllövik az országot. Tehát ők azt gondolták, hogy erőszakkal válaszolnak mindenre, és ez a tömeget meg fogja félelmíteni.
Nem így történt. A totális hatalom ellen a jogkiterjesztésért és a nemzetegyesítésért kirobbant forradalom fegyveres harca folytatódott. Legyőzéséhez november 4-től a szovjet hadsereg inváziójára volt szükség.